Sziasztok, prepperek! Itt vagyok Pistinél, benne a Tököli úton, a Military Boltba. Ugye ismeritek, már legutóbb csináltunk vele egy kis riportot, amiben a prepperségről beszéltünk. Ugye, tehát az, hogy tulajdonképpen mit jelent preppernek lenni, milyen prepperségek léteznek, illetve mi az, ami most a világban zajlik. És most ezt szeretnénk folytatni, mert láttuk, hogy népszerű volt ez a videó, és Pistinek is van mondani valója, mert hogy ő kapcsolatban áll sok olyan szervvel, személlyel, aki hát belsős, elmondható információkat, természetesen titkos dolgokról nem beszélünk itt ebbe a sorozatba, de mindenki rakja össze magának ezekből is akár a valóság képét, ami a valóságtól valószínűleg nem lesz túl messze. Úgyhogy vágjunk is bele. Mi történt veled azóta, amióta nem találkoztunk? Ugye ez most már lassan talán több mint egy hónapja, vagy másfél hónapja? Másfél hónap körülbelül, igen. Azóta azért sok minden történt. Így van, így van. Nagyon érdekes volt az, hogy ugye amikor beszéltünk arról, hogy mindenféleképpen fel kell készülni, mindenki készüljön azért egy minimális dologra, tehát legalább a saját személyi védelmét, a család védelmét meg tudja oldani, vagy esetleg áramkimaradások, vagy egyéb ilyen kisebb vicces dolgokat túl tudja vészelni, és ugye érdekes módon utána egy pár napra rá az izraeli háború elindult. Tehát itt látható az, hogy sajnos az események egy spirális pályán haladnak, és sajnos ezek egyre gyorsabban bekövetkező eseménysorozatok lesznek, tehát nem egy elnyúló tétel lesz ez, hanem sajnos a negatív energiák egyre jobban kezdenek beérni. Sajnos Európa a legnagyobb elszenvedője ennek, ugye, és ugye Izrael most jelen pillanatban. Úgy, hogy Izraelben ugye ott igazából szinte mindenki volt katona, a nők is, férfiak is, hadkötelesség van mindenkinek, vagy legtöbbjüknek, sőt Gáza mellett kötelező ugye az óvóhely, illetve a rejtett szoba a lakásokba, és ezekkel mind rendelkeztek is, és a tudással is, és azzal is, hogy ez bármikor megtörténhet. Pontosan is, ugye azt azért ne felejtsük el, hogy ugye a szobákat is, ahogy megcsinálták ezeket a rejtek búvóhelyeket, ezeket természetesen felszerelték mindenféle túléléshez megfelelő eszközzel, tehát volt náluk víz, felhalmozott víz, élelem, elsősegély, csomagok voltak, elég professzionálisak az izraeli kötszercsomagok, illetve maga az izraeli egészségügy is ugye folyamatosan kapja a komolyabbnál komolyabb sérülteket, tehát a trauma ellátásban, illetve ugye magában a beteg ellátásában, utókezelésében, bármi, amihez tartozik, művégtagok, tehát nagyon profik az izraeliek, nagyon-nagyon jók ebben a kategóriában, tényleg világelsők, és ugye ezekkel ők mind rendelkeztek, és ennek ellenére is nagyon sok ember áldozata lett sajnos ennek az Igen, eseménynek. És mit gondolsz, hogy ennek ellenére, hogy ennek tudatában voltak, készültek is, tehát ők valamilyen szinten prepperek voltak, abszolút. Tehát ők készültek arra, hogy ott történhet egy hasonló esemény. És ennek ellenére mégis felkészületlenül érte őket, mert igazából lehet, hogy be volt rendezve az a szoba, de mégse tudtak vele mit csinálni, mert kint maradt valami hozzátartozójuk, és kicsalták azzal, hogy őt megölik, aztán utána ugyanaz történt. Tehát igen. Sajnos ez hogy mivel lehet ilyen helyzetre is felkészülni? Ez a nagy világbéke, ez rányomta a bélyegét mindenkire, és nyugodjon meg mindenki, legyenek nyugodtak, és ugye ezen által egy picit elkényelmesedett mindenki. Tehát az izraelik ebben a kategóriában tényleg halálprofik, tehát nem lehet mondani, hogy ők nem profik ebben a dologban, és ugye pont emiatt, mert szinte mindenki katona viselt Izraelben, ezért nagyjából tudták, nem nagyjából, teljesen tisztában vannak a fegyverek hatásával, annak a testre gyakorolt hatásával, hogy kell kezelni egy fegyvert, hogy kell sebesültet ellátni, tehát egy elég komoly szakmai ismeretekkel rendelkeznek, de ők sem voltak felkészülve, hogy ez nagyon sokáig fog tartani.
Tehát ugye több napon keresztül voltak ott a terroristák, és bár ugyan föl voltak készülve, de sok embernek sajnos, amikor bement a rejtekbe, valamelyik családtagja kint maradt. Nyilvánvalóan nagyon sok hely be volt kamerázva, tehát látták, hogy kívülről a kommunába, a településen, kibucban, hogy közlekednek a terroristák. Jó, nyilvánvalóan néhány kamerát ki tudtak iktatni, azért voltak dugi kamerák, és ebből azért látták a mozgást, és mondjuk kiderült, hogy kint maradt valamelyik a 3 gyerekből, és ugye az anya vagy az apa önkéntelenül ugye kiment. Többnyire a férfiak harcoltak, akik tudtak, hisz széles fegyvereik vannak otthon, de egy ekkora tömeggel szemben nem nagyon tudták sokáig tartani magukat. Illetve azért azt is tegyük hozzá, hogy borzasztó felkészült volt a Hamasz, és a terroristák abszolút felkészültek voltak, videókat készítettek, drónokat reptettek. És hát régóta készültek, így tudták, van, hogy mire számítsanak. Iparilag felkészültek, tehát nagyjából egészen jó helyismerettel. És motiváltak voltak. És motiváltak úgy tudom, hogy voltak. be voltak drogozva is. Tehát Azt nem tudom megmondani, de biztos, hogy ajzó szerek voltak. Fel voltak pörögve, tehát a felvételeken egyértelműen lehetett látni, hogy tudják, mit csinálnak, illetve hogy egy felfokozott érzelmi állapotban vannak. Ez látszódott. Abszolút. Tehát sajnos ez a dolog megtörtént, tehát iszonyat szerencsétlen emberekkel mit tettek, ez embertelen, de hát sajnos... Most olyanról nem beszéltek így műsorokban, hogy mi az, amivel ezt valamennyivel lehetett volna enyhíteni, úgymond ezt a kárt, vagy ezt a tragédiát. Tehát, hogy mi az a felkészültség, ami jó lett volna, akár az izraeli hadseregnél, tehát, hogy ne legyenek bealudva, vagy éppenséggel a lakosságnál. Igen, sajnos ezek olyan tények, amik most már nagyjából tudunk, hogy ki mit rontott el, egyértelműen látható, sőt nem nagyjából, hanem egyértelműen láthatóak, tapasztalatok a tények, hogy miket rontottak el. Ugye sereg csökkentett létszámmal volt, nagyon közel volt a laktanya, ugye a gázai övezet és az izraeli országhatárhoz. Jom Kipurnak volt ugye az ünnepe, illetve szombaton ugye nem szabad használniuk nekik különböző elektromos berendezéseket, így van, tehát sem a rádiók, se a tévé, így van, tehát azokon kívül, akik nyilvánvalóan a szolgáltat látják el, ezeken kívül igazándiból ilyenkor pihennek, buliznak, sütnek, főznek, együtt van a család, tehát ez egy jó építő jellegű dolog, de ugye emiatt a rádiók sem szóltak, a televíziók se, tehát a híráramlás az nagyon gyenge volt. És ugye nem is tudták, hogy mi van, tehát amikor már ilyen 8-10 kilométereket bementek ezek a terroristák, akkor ugye a lövöldözésből észlelték a kibucok többségében az emberek, hogy itt nagy baj van. És ugye akkor, aki tudott, az nyilvánvalóan vagy elmenekült gépjárművel, vagy bármilyen járgánnyal, amivel el tudott. A többiek sajnos ugye ott ragadtak a kibucban, a többsége fölvette a harcot, nyilvánvalóan nem golyáló mellénybe, meg 5000 darab lőszerrel rohangálsz otthon, mikor sütöd a vurslit, nyilvánvalóan. Tehát aki tudta, fölvette a versenyt, de hát akkora erővel jöttek, és akkora tömegben minden irányja, gyorsan mozgó kis motorkerékpárokkal, igazándiból quadokkal, autókkal, tehát annyira sok irányból jöttek, hogy nehézen volt védhető, és ugye ezért is volt probléma, hogy amikor elbújtak ugye a házakon belüli titkos kis helyeikre, túlélő üregeikbe, vagy túlélő szobáikban, akkor igazándiból nagyon nagy időt kellett eltönteni benne, és ugye a terroristáknak sok esetben ottól nem volt akkora ellenállás, hogy vissza kellett vonulniuk, akkor volt idő átkutatni a házakat, és ugye elég sok rejteket emiatt megtaláltak, és ugye elvitték, illetve hát sajnos szörnyű dolgokat műveltek ott a terroristák az emberekkel, tehát ilyenkor egyébként, amit mindig mondtak nekünk a kigépzőink, hogy a második faktor a szerencse. Tehát, hogy pont a te házadban töltöttek 5-6-8 órát, 10 akár, vagy nem, tehát ez ennek is a függvénye. És sajnos ugye, akiket megtaláltak, sajnos azokkal tudjuk, mi lett. És ugye a legnagyobb probléma az volt, ami most már szintén kiderült, hogy
gyakorlatilag a politika ezeket az információkat, ami a Hamasról beáramlott az izraeli titkosszolgálat részét, nagyon profik, tehát a világ egyik legjobb felderítése van mind a civil részen, mind ugye a katonai részen, tehát gyakorlatilag ezeket az információknak a nyilvánosságra kerülését, vagy továbbhaladását a politikai erő, a politikai akarat ezt elnyomta, tehát sajnos ez volt itt a legnagyobb probléma, hogy nem tudtak felkészülni erre a támadásra. Ugyanis nagyon sok emberhez, aki ez ellen a támadás ellen tudott volna bármit is tenni, az infót nem kapta meg. Ez itt a probléma. Tehát magyarul az információ hiánya okozta leginkább ezt a tragédiát. Így tehát van. A politika ráhatása az információ áramlásra, ez nagyban befolyásolta. Vagy aki tehetett volna, azt mondták neki, hogy ne tedd. Vélhetőleg. Ez látható egyébként Európában is, hogy a politika eldönti, és akkor ez az elvakult gondolkodás, ez az irányelv, bárki bárhogy nevezi, vagy ideológia, és ezt súlykolják, és ezen keresztül mennek, és nem veszik figyelembe a tényeket. Tehát a fizikai, illetve más egyéb információs tényeket, és sajnos ugye ezen által rengeteg migráns érkezett be Európában, és sajnos ugye eléri a kritikus tömeget, és ezekkel szemben nem is lépnek hatásosan föl, és ugye ez a probléma szintén ugyanazt fogja eredményezni, mint Izraelbe sajnos. Tehát itt várható, hogy egy komolyabb feszültség és probléma fog keletkezni. Itt a legnagyobb gond egyébként, én azt gondolom, hogy Németország, majd Franciaország, Svédország, nagyon durva, illetve hát még az olaszoknál is elég sok van. Itt ugye az olaszoknál néhány nappal ezelőtt történt egy eset, amikor ugye megtámadtak egy házaspárt a Nyílt utcán, és hát a férfiú az megvédte az életüket, hogy mind a két migránst azt agyon is lőtte. Meghalt mind a kettő. Hát igen, ugye az itt ezzel a legnagyobb probléma, hogy ők ilyen egyedüli harcosok, tehát hogy ők nem feltétlenül nagy csoportba készülnek, hanem egy egyszemélyes öngyilkos merénylő is iszonyatos nagy pusztítást tud csinálni. Tehát ugye látjuk pár évvel ezelőtt is, mikor elkötött egy kamiont vagy teherautót, és bement a karácsonyi vásárba. Ez hol volt? Németeknél, azt hiszem? A franciáknál is volt egy ilyen, így van. Úgyhogy azért most a karácsonyi vásár azért remélem, hogy kellően megerősített lesz minden országban, és megakadályozva azt, hogy az ilyen szélsőséges, egyszemélyes kis hadseregek, mert igazából pusztításilag egy ilyen, meg igazából a titkosszolgálat se tudja őket kiszűrni. Mert egyszer csak megkattan, aztán csinálja, amit 5 évvel ezelőtt megtanult. Igen, és ugye itt... Vagy kapja a telefont, vagy kap egy levelet. Nyilvánvalóan nem szeretnék mindenféle nagyon komoly szakértőt játszani, hisz van nagyon sok a YouTube-on is, illetve azért csinálnak nagyon jó szakértőink vannak, illetve ugye külföldről is van egy-két szakértő, aki ugye ez a Robert C. Castellőt nagyon csípem, tehát egy nagyon igazán jó szakember, de itthon is azért a Vukic úr, és számtalan Somkuti úr, és számtalan elemzőt, hogy ne soroljam végig őket, de szenzációsan jók. Én azt gondolom, hogy itt látva egy kicsit én is más oldalról megnézve a dolgokat, nagyon sok sejt nem tud egymásról. Tehát az információ akár egy telefonon érkezhet meg, de amikor ezt a parancsot bárki is leadja, bárhova, bárkinek, akkor nem biztos, hogy ismeri. De lehet, hogy csak, mit tudom én, kap egy cetlit, amire rá van írva, hogy 13 óra 20 perckor hív fel ezt a számot, és mondd csak ennyit. Tőr, bakancs. Ez a kódszó. Tök egyszerű kódszavak lehetnek, te nem kell gondolni Citrom. Igen, citrom, tehát tök mindegy. Így van, és ezzel aktiválja ezt a sárvet, kis sejtet, és akkor ugye ők tudják, hogy mi a dolguk, és ezt meg végre is hajtják már, amennyire sikerül. Ugye láttuk azért, hogy nem mindig sikerül, hála az égnek, de igen, tehát itt a probléma ott kezdődik, hogy Európa, én azt gondolom, hogy a 24. órában van, vagy azután, tehát
A baj az mindenféleképpen meg fog már történni. A kérdés az, hogy ez mekkora lesz. A trójai falut beengedték, de még a kapukat se csukták be, tehát még arra sincs esélyünk, hogy legalább már utána ne őzönjön be a tömeg, ha már bent van a trójai falu. Meghívták őket. Így van, meghívták őket, Willkommen, a Muti meghívta őket, úgyhogy sajnos... Mit tanácsolnál azoknak az embereknek, akik mondjuk most Párizsba élnek, vagy olyan negyedek mellett, akár szomszédságában ott van az ingatlanuk, és ott élik az életüket, vagy próbálnák, mit tanácsolsz nekik? Hát nagyon hogy nehéz, az a baj, hogy nagyon nehéz a tanácsadás. Nem is akarok ebben nagyon túl nagy okoskodni. A lényeg az, hogy a nagyvárosokban lesz a legnagyobb probléma. A vidéken többségében ez inkább jellemzően Franciaország, illetve Olaszország, hogy a fénylőbot, lásd puska, pisztoly, nagyon sok visszamaradt például a világháborúból, tehát azért el vannak rakva a vasak, illetve ugye nagyon sok helyen a vadászatot, illetve vidéken a dupla csöves puska az ott van bent, vagy egy sima vadászpuska, például Ausztriában is abszolút legálisan lehet a 18. életévet, azt hiszem betöltve 18-at kell betölteni, és akkor szálfegyveret, tehát puskád lehet, pisztolyod nem, mert ugye az rejthető, de mondjuk egy nagy vadászpuskát, vagy egy nagy meg az ugye egy lövetű, vagy két lövetű golyós. Így van, nem nagyon tudod elrejteni, tehát az látható történet. Tehát, és ennek egyébként ennek ellenére se néhány éve volt egy merénylet, ugye Bécsben, senki nem vette elő a flintáját, inkább a telefonjával fotózta, vagy vette kamerára, hogy nyírják ki, vagy hogy ölik meg szerencsétlen honfitársát az utcán. Hát én simán bementem volna sofniba, kivettem volna, és addig lövöm, még mozom, az biztos. Tehát itt az igazság az, hogy a kérdésedre a legfőbb válasz az egység, ami meg tudja védeni az egyént. Nyilvánvalóan sajnos ilyenkor vannak halálesetek, rossz dolgok, de mindig a tömeg, ami tudja a bajt is okozni, illetve a tömeg is, ami meg tud védeni. Tehát gyakorlatilag az van, hogyha egy ilyen szintű probléma kitör, akkor mindenféleképpen a lakónegyedek, illetve azok a közösségek, akik ott vannak, akkor megpróbálják magukat megvédeni, mert lehet, hogy akkor már nem fognak tudni a nyílt utcán arrébb menni, mert mondjuk barikádokat csinálnak gumikból, vagy összehúznak két buszt, felgyújtják, ha nincs nálad egy tél, akár hanyas, vagy egy ebremsztag, nem nagyon fogsz tudni átmenni rajta, mert hát ugye nyilvánvalóan ez azért egy elég komoly akadály. Ezt azért mondjuk a franciáknál egy párszor bemutatták ott, amikor ugye a légiót is kivezényelték a francia lázadásokra, ugye amikor a kerület határáig húztak egy szprével egy vonat, és mondták a katonák, hogy eddig és ne tovább, de ugye ez a civileknél nincs ilyen határ, hisz ugye nem rendelkeznek gépfegyverekkel, meg páncéltővel, meg golyóálló mellényekkel, meg kevlásisakkal, tehát az ő védelmük az gyakorlatilag tényleg vagy a szerencsém múlik, vagy tényleg azon, hogy a közösség fölfogja, hogy ez a probléma megtörtént, és nyilvánvalóan megpróbálja magát megvédeni, amennyire csak lehet. Sajnos nyilvánvalóan itt elég nagy probléma lesz. A kérdés az, hogy ezek a közösségek tényleg mennyire tudják megoldani. És akkor itt vagyunk a következő kérdésemnél, hogy te úgy látod, hogy a jelenlegi közösségek, azok a közösségben lévő férfiak, nők, hány százaléka az, aki nem roppan össze egy ilyen helyzetben, és képes egységként, egy önvédelmi mozgalomként ellenállni mondjuk egy ilyen és hasonló támadásokban. Tehát, mert ugye azért azt is látjuk a világban, hogy ugye megszüntették a sorkatonai kötelezettséget, ami azért adott valami tartást a fiúknak, férfiaknak, ha még az ott töltött időnek a fele nem is arról szólt, hogy katona legyél, de mégis emberismeretet adott, megismerhetted, hogy ki milyen ember valójában, mert ott azért kijött mindenkiből, és hát mégis azért a katonai élettel, a fegyverekkel azért mégis valamelyest ismerkedett az ember, de most már ugye ez sincs, tehát te ezt hogy látod ezt a kérdést? Hát most én azt gondolom, nyilvánvalóan én is voltam sorkatona, itthon viccesen szoktam mondani, hogy sörkatona, de ugye egy évet voltam 95-96-ban. Én azt gondolom, hogy mindenféleképpen a fiatalok többségének szükség lenne
arra, hogy megtanulja egy alá-fölé rendeltségi viszonyt, az adott feladat végrehajtását meg kell csinálni, nem tudsz kibújni, egy bizonyos, tehát azt, hogy az emberek az összetartozást, az összetartást, a bajtársiasságot, ezt nagyjából aki 18-20-22 éves koráig ugye volt katona, többnyire azért a többsége a sorkatonáknak ugye így történt, és ugye ebben az időszakban volt, tehát egy picit adott az ember tartásához, így ahogy mondtad, és mondom, ez nagyon fontos, hogy megtanulja azt, hogy közösségben feladata van, és ezt végre kell hajtani. Na most ez a civil életben általában a magyarokra nagyon jellemző, hogy kibújjunk, meg elmegyünk, hisz a történelmünk során azért mindig nagyjából így tudtuk megúszni a legnagyobb zűröket, hogy mindig ilyen csak súrlódtunk, meg egy picit úgy hajoltunk, hogy jó legyen, hogy megúszza a nemzet, de itt igazándiból azok a közösségek fognak a legjobban túlélni, akik többnyire ismerik egymást. Tehát van egy viszonylag napi szintű találkozás, tehát mondjuk én gondolok egy falu közösségre, hogy nagyjából az a 2000 ember arcról ismeri egymást. Jó, nem biztos, hogy mindenkinek tudják a nevét, de valaki mindenkinek tudja a nevét. Tehát valaki mindig tud valamit, és ez így egybe tartja a történetet. Tehát mondjuk, könnyen össze tudnak kovácsolódni, tehát mindjárt egyből feloszlódik a munka. Pontosan. Tehát akár ki fogja a hattápot, tehát a Piroska néni fogja sütni a kenyeret. Így van. Mert ő tudja a legjobban, hogy neki tudja beszerezni a lisztet hozzá, mert ő ügyes, meg van jogosítványa, meg azért van valami kis ismerete a fegyverekhez, hogyha kell, megvédi. Vagy ő ismeri, mit tudom én, azt a következő hegyeket, mert ő ott szokott vadászni. Tehát ez most ilyen nagyon alap, amit mondunk, persze, de talán mégis ez az alapja. Abszolút. A városban nehezebb a történet. Egyrészt ugye sokkal nagyobb a tömeg. Míg mondjuk egy faluban fel tudod osztani, hogyha azt mondják, hogy mit figyelni kell, vagy egy polgárőrség van, így visszavetítve a mai napokra, tehát ne gondoljunk itt most nagyon nagy apokalipszisra, vagy bármire, tehát nem fognak atombombát ne dobni nyilvánvalóan, hanem itt arra kell gondolni, hogy tényleg ezekben a városokban, főleg a nagyvárosokban, tehát itt arra kell gondolni, hogy ha inkább baj van, akkor a nagyvárosokból ugye elkezd kiáramlni a tömeg, elkezdenek menekülni, és ugye egy ilyen menekült áradat is tud problémát csinálni, lehet, hogy kultúremberek, de ha mondjuk kifogy a vize, vagy az élelmiszere, és mondjuk ott van a két kisgyerek a gépjárműben, akkor akár át tud menni egy vadállattá is az ember. Tehát itt azért láttunk már kisebb dolgok és nagyobb hisztiket, tehát ezt így kell gondolni. És hogy a nagyvárosban nem annyira összetartók az emberek, tehát ott a nagyvárosban sokkal hamarabb felbomolhat, vagy hát eleve nem is tud annyira komolyan összejönni egy ilyen közösség, mint hát mondjuk egy kisebb faluban. Tudják, hogy ki a szomszédja. Pontosan fogalmat sincs, hogy a feletted, a melletted, meg az előtted lévő, vagy alattad lévő emeleten kik vannak. Nem tudod. Tehát vagy nem érdekel, vagy egyszerűen tényleg nem tudod. Hát ha csak már nincs vele valami konfliktusod, mert állandóan igen, zörög, mit ugye? Zörög, megy a hangos zene, vagy valami átdöbögszik alapvetően akkor az egy jó tanács lehet, hogy első körben ismerd meg a szomszédodat. Így van. Menj át ünnepekkor, vigyél át neki egy üveg bort. Így van, kopog be. Én például így kezdtem, hogy... Megismered, és megismered, hogy mire számíthatsz tőle. Rosszat, vagy jót? Mert azért egy emberismeret ilyenkor már működik. Tehát például én lakok, élek, ott van egy jó pofa kis közösség, bár nem sok fiatal van, tehát többnyire idősek vannak, nyugdíjasok, de mindenkihez bekopogtam, látták, hogy költöztem, tehát nem volt nehéz, hát azért figyelnek az élő kamerák, ahogy szoktam mondani viccesen. Ipari kamerák. Az élő ipari kamerák, és akkor én mindenhol bekopogtam, hello, én vagyok a szomszéd, valószínűleg egy darabig itt leszek, hogyha valami gond van, akkor tessenek nyugodtan szólni, itt a telefonszámom, tehát így gyakorlatilag mindenki tudja a telefonszámomat, vagy ha valami gond van, hogyha tetszik hallani, hogy zörögnek bent, és nem tetszik látni a kocsimat, vagy engem, akkor azért nyugodtan tessék rám csörögni, hogy én vagyok, otthon volt erre egyébként példa, de én ugyanúgy figyelek az időseknek, szoktam nézni az árakat, nincs esetleg valami probléma,
vagy nyitva maradt például egy 2 hete a szembelévő hölgynek az ajta, és akkor kicsit nagyot hal, bekopogtam a szobába, és nyitva volt, hát mondom, egyrészt kívül a lakás, másrészt pedig nem van esetleg valami baj, és akkor szóltam a fenti szomszédnak, a hölgy lejött és bekopogt, milyen nő van, én nem tudtam, hogy a hölgy akár lehet fürdő után bármi, vagy úgy esett el, hogy éppen fürdésből kijött, tehát mégis a személyemre figyelve a szomszéd hölgy, a fenti szomszéd hölgy ment be. Tehát ilyenekre gondolok, és ez azért egy elég jó biztonságot ad, tehát hogy mindig valaki figyel, nem mindig figyel mindenki, de akár egy ember is elég ez a dologhoz. De ezek ilyen tök apró dolgok, tehát ne gondoljatok itt tényleg, hogy szoktam mondani, hogy világ végére, meg apokalipszis, egy tök egyszerű dolgok, hogy tényleg lehet, hogy a mama elcsúszott, fürdés után jött ki, és akármi. Nem tud segítséget kérni, beütötte a fejét bár. Fontos, hogy megerősítsük a környezetünkbe a kapcsolatainkat, megtudjuk, hogy kire lehet számítani, kire nem lehet számítani, kitől kell eldugni dolgokat, kivel tudjuk majd megosztani a dolgainkat, mert számíthatunk rá, hogy ő meg más tudást, vagy más eszközt, vagy alapanyagot, vagy bármilyen dolgot tud megosztani. Például, hogyha mondjuk éppen a szomszédod egy vadász, akkor hogy mondjam, tehát tudtok együtt kooperálni. Tehát itt lényegében ebben a részben igazából most erről beszélgettünk, és a jövőben folytatni fogjuk még ezt a témakört. Pisti, ha nyitott vagy rá, akkor még jövőben is megkereslek, és beszélgetünk így a készülődésről, a felszerelésekről, mert hamarosan most majd jön a jó idő is, talán tudunk majd akár menetfelszerelést, akár Gore-Tex esővédős nadrágokat és egyéb dolgokat is bemutatni. Nagyon izgalmas dolgokról beszélgettünk Pistivel ma is, úgyhogy ha tetszett a videó, akkor kérlek, hogy egy lájkkal támogassátok a riportunkat, illetve ha szeretnétek még ilyen videókat, akkor is, és írjatok kommentbe, hogy legyen a jövőben is, illetve dobjatok föl témát, hogy mikről beszélgessünk, mik azok, amik érdekelnek titeket. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm, hogy velünk voltatok, a viszontlátásra, sziasztok! Sziasztok!